Szeretettel köszöntöm a hallgatóságot. A mai előadás címe Optika, a kvantummechanika előszobája. Ez egy kihívás volt nekem is, amikor készültem, hogy hogy lehet a kvantummechanikáról beszélni. A végén majd lesz egy gondolat, ami megmagyarázza, hogy miért vágtam bele ebbe a témába. De előtte egy pár szót hadd mondjak, csak ismétlésképp idézőjelbe, hogy ugye optikát azt már tanulunk a középiskolába, és a középiskolában az egyik jól ismert fejezet az a geometria optika, és a geometria optikának két fontos része van, az alapja, az egyik az, hogy a vákumban a fény az egyenes vonalban terjed, és a másik pedig a Snellius-Descartes törvény, ami a prizmákat, lencséknek a törési törvényeit írja le. Itt lehet látni Snellius-t és Descartes-ot. Eredetileg Snellius állította föl azt a törvényt, amit Snellius-Descartes törvénynek hívunk, de aztán igaziból később Descartes alkalmazta ezt sikeresen, majd mindjárt mondom, hogy hol. Mi is ez a Snellius-Descartes törvény? Ha van két közeg, mondjuk egy levegő itt fönt, és itt a víz. Mondjuk ennek a törés mutatója N1, ennek N2. És ha bejön egy fénysugár alfa szögben, akkor az megtörik. Tehát nem fog egyenes vonalba terjedni. Tehát az egyenes vonalú terjedés az akkor változik meg, hogyha egy törő közeg határához érkezik a fény. És akkor a két szög színuszának aránya az N2 per N1. Na most ez nekem, amikor középiskolás voltam, mindig gondot okozott, hogy most melyik törésmutatót osszam el melyikkel. A föntit a lentivel, vagy fordítva, hát látjuk, hogy így. Ezt így nem tudtam megjegyezni, úgyhogy kitaláltam azt, hogy szorozzuk át, akkor ugye N1-szer színusz alfa lesz itt, meg N2-szer színusz béta. És a kettő egyenlő. És ezt már meg lehet jegyezni. Mert azt kell csak csinálni, hogy az itt lévő szögnek a színuszát megszózom az itt lévő törésmutatóval, az itt lévőt, az itteni színusz bétát az itteni N2-vel. Sőt, ezt lehet folytatni, ha már három van, akkor is ugyanígy kell eljárni, megfelelő törésmutatók, megfelelő szögek színuszának szózata, ez mindig ugyanaz, és így gyorsan és biztonsággal, hibátlanul fogjuk fölírni a Snellius törvényt. És nem kell azon gondolkodni, hogy mi az a relatív törésmutató. Én ezt a fogalmat el is felejteném, ha rajtam múlna, hogy könyvet írjunk erről. És hát ennek van egy nagyon fontos alkalmazása, a Descartes-féle elmélete a szivárványnak. Hát itt lehet látni két gyönyörű szivárványt, ez a főszivárvány, ez a mellékszivárvány. Ez éppen itt ebből az épületből, az ablakból lett fényképezve, szembe a műpával, itt valahol erre, onnan egy gyönyörű ívet lehetett látni egészen a közgázig, úgyhogy gyönyörű volt ez a szivárvány, és hát itt lehet látni a másodikat is. Erről volt már egy atomcsill előadás valamikor korábban, meg írtam is róla cikkeket, akit érdekel, az atomcsill honlapján ezeket le lehet tölteni. Tehát röviden, a Snellius törvény, vagy Snellius-Descartes törvény az ez, és ez alapján gyakorlatilag a geometria optikát meg lehet érteni. Persze néha kell egy kis matematikai bravúr, de gyakorlatilag például a lencse törvényt, ha itt van egy lencse, T távolságra van egy tárgy, K távolságra megjelenik a kép, a fókusz távolsága a lencsének legyen F, akkor egy ilyen törvényt lehet felírni, ez bizonyára sokan ismerik a középiskolában, 1 per T plusz 1 per K, 1 per F-vel. Ezt egyébként a Snellius törvényből le lehet vezetni. Mondom, ez nem egyszerű, egy kis bravúr kell hozzá, matematikai bűvészkedés, de gyakorlatilag abból kijön. Tehát meg lehet érteni a lencséket, és persze a prizmákat, és így tovább. Tehát ez a geometria optika alapja. És hát van még ugye a tükör, az is egy fontos eszköz a geometria optikában. Hát például itt van egy Newton-féle tükrös távcső. Itt lehet látni, hogy innen bejönnek a fénysugarak, egy távoli csillagról, itt visszaverődik, itt egy tükör
meg ide veri vissza a szemünknél lévő lencséhez, és így lehet látni egy távoli csillagnak a képét. Most ennek egy modern változata látható itt, ez a Hubble-féle űrteleszkóp, és hát miért rakják föl oda a világűrbe jó sok pénzért egy ilyen gyönyörű jószágot, mint ez a Hubble-féle űrteleszkóp? Hát részben azért, hogy kiküszöböljék a légköri mozgásokon, meg a szennyezéseket, és így biztonságosan, meg pontosabban tudják mérni a csillagokat. És hát van a tükör, a tükör úgy, az mindenki ismeri, minden nap megfésülködünk, stb. Hát én itt egy ilyen képet hoztam, mert ez nekem nagyon tetszett. Jó? Ennél többet nem szeretnék erről mondani, de nagyon jól lehet látni, hogy a fának a... Itt volt egy fa, és annak a tükörképe itt látszik. Éppen szerencsére a víz az nagyon nyugodt volt, szép, sima volt, úgyhogy egy gyönyörű képet lehetett csinálni a Claude Monet-nak a kertjében. Másik nagy fejezet a középiskolában az optikának, az a hullámoptika. Erről is szoktunk tanulni egy picit a középiskolában. Például olyanokat, hogy ha bedobunk a kavicsot a tóba, akkor mondjuk ide meg ide két kavicsot, akkor mindegyik körül elindulnak ilyen körhullámok, és a végén ezek találkoznak. A hullámok találkozását idegen szóval úgy hívjuk, hogy interferencia. Semmi több nincs ebben, csak ennyi. És hát lehet látni, hogy ahogy összetalálkozik a két hullám, itt egész érdekes struktúrák alakulnak ki. És most megkérném a Jenei Pétert, mert most egy kivételesen olyan előadással készülünk, hogy tehát kísérlet is lesz egyben, és lehet látni, most én fogom interpretálni a látnivalót, azt hiszem mindenki látja talán azon a képen is, hogy itt van a két forrás, mindegyikből elindulnak a hullámok, és pontosan ugyanaz a kép alakul ki itt, ja, ezzel nem lehet így, itt ezen a részen, mint amit ezen a wikipédiás ábrán vagy képen is lehet látni. Jó? Ezt onnan szedtem le. De hát mindenki dobott már be kavicsot a tóba, ha nem, akkor rajta dobjuk be, és nézzük meg, gyönyörű szép interferenciát lehet látni. Köszönöm szépen, Péter. Most ennyi a szerepet, de később egy egész csokorral készült a Peti az óra végén, az előadás végén. Hát itt van a másik, ez is a hullámkádas kép, tehát a hullámok hogy találkoznak, itt elindulnak ezek a hullámok, meg ezek, és ezek összetalálkoznak, akkor ilyen interferencia alakul ki. Tulajdonképpen ennyi az, amit a középiskolában szoktak tanítani, de lehet, hogy nem így van, akkor ezért elnézést kérek. Ha ennél többet is, akkor majd ezt megbeszéljük. De ezek a fő részek, az biztos, amit kell tudnunk. Ennek egy speciális esete az, amit most láttunk, és erre egy picit részletesebben belemennék, ezt hívják Young-féle kétréses kísérletnek. Itt a következő az elrendezés, és ezt Thomas Young csinálta meg először, hogy itt van egy forrás, egy fény, itt ezen a résen átengedjük, akkor ez olyan, mint egy pontszerű forrásból indulnának el a hullámok, és egyszerre érkezik ide, meg ide. És innentől kezdve ez a két hullám, ami itt átmegy ezen a résen, meg ezen a résen, ezek kezdenek tovább haladni, vagy tovább haladnak, és összetalálkoznak, interferencia alakul ki. Ha itt egy ernyőn ezt megnézzük, hogy hol lesz erősítés, gyengítés, akkor az ernyőn azt fogjuk látni, hogy vannak olyan helyek az ernyőn, ahol sötétség lesz, és vannak olyan helyek, ahol viszont erős fény lesz. Mert ott a hullámok egymást erősítik. Azon a részen, ahol sötétség van, ott meg kioltják egymást, pont egy fél hullámosszal el vannak tolva. Mellesleg azt azért így megnéztem, Young az egy ilyen mindentudó ember volt, és például a látást, a fényt, az energiát, a nyelvet, a fiziológiát, a zenei harmóniát, sőt az egyiptomi hieroglifákat is tanulmányozta, úgyhogy ő tényleg egy ilyen nagyon univerzális fickó volt. És hát többek között azért a fizikában is alkotott, és ez a Young-féle kísérlet nagyon fontos alapkísérlet volt a fizikában. Arra tessék rá gondolni, hogy
Ami, én szoktam azt kérdezni, hogy mi a fény, és akkor itt a fény, hát nézzük meg, hol van. Látjátok? Én nem. Azt látom, hogy ha kikapcsolnám a fényt, akkor nem lenne. Tehát, hogy valami van itt, mert ha kikapcsolom, akkor az hiányzik. Tehát igaziból első menetben a fényről csak azt látom, hogy valami itt van. De mi? És hogyha így elindulok, és eljutok odáig, hogy a fény az egy hullám, akkor az egy óriási gondolati, szellemi teljesítmény. Hiszen egy naív ember ebből nem, szóval ez nem olyan egyszerű idáig eljutni. Egy naív ember ezt nem tudná így megoldani. Tehát ehhez hosszú kísérletek, illetve tapasztalat kellett, és többek között Yang volt az egyik, aki ezt meg is csinálta. Tehát a Yang-féle kísérlet az úgy szól, most már csak itt a két részt nézzük, hogy elindul a hullám innen, és ide ér az ernyőhöz. Mondjuk az ernyőn, de a középvonaltól X távolságban. Ez a távolság, amíg megteszi a résztől az ernyőig a fényhullám, ez legyen R1. A másikról innen is elindul egy hullám, ennek a távolsága idáig az R2. És világos, hogyha az a két úthoz különbség pont egy hullámhoznyi különbség, vagy annak egész számú többszöröse, a K betű egy egész szám, akkor ők erősítik egymást. Mert két egymással csúcsban lévő hullám fog találkozni. Ha viszont egy fél hullámhosszal eltérnek, itt van a fél hullámhossz, ha beszorozzunk, akkor kioltás van. És ennek alapján én kiszámoltam, hogy hol lesznek erősítések, gyengítések. Itt lehet látni, világos, hogy középen erősítés lesz, hiszen ez a távolság idáig középig ugyanaz, mint itt, tehát a különbség nulla, a K az nullát véve, ez pont jó, tehát akkor erősítés van. Itt biztos, hogy mindig erősítés lesz, mert két azonos távolság van. De lesz egy másik hely, ahol megint erősítés lesz, és van egy olyan hely, ahol meg gyengítés, kioltás. És körülbelül egy ilyen képet fogunk látni az ernyőn, milyen csíkokat sűrűn, attól függően, hogy milyen távolságban van ez a két rés, változik a távolsága ezeknek a erősítési pontoknak, illetve a gyengítési pontoknak. Ami nagyon fontos, hogy a rések távolsága az nagyjából összemérhető legyen a fény hullámhosszával. Tehát ne legyen túl kicsi, vagy túl nagy. A kettő, tehát nagyjából ugyanabban a nagyságrendben essen. Ez azt jelenti, hogy ez a két rés távolság, ez nem lehet túl nagy, mondjuk azt, hogy a fény hullámhosszának a nagyságrendjébe essen, hát ez olyan 500-800 nanométer, a nanométer az 10 a mínusz 9-en méter. Tehát ez egy fontos meglátás, hogy fontos, hogy összemérhető legyen a fény hullámhosszával. Na most interferenciát a természetben nagyon sokat látunk. Gondolom mindenki látott már ilyen képeket, de először azért nézzük meg ezt a kettős tükröt. Ezt Fresnel-féle kettős tükörnek hívják. Itt képzeljünk el, itt van egy tükör, meg még egy tükör, ami így megtörik, tehát itt kettő különböző szögben van. Innen elindítunk egy fényforrást, innen ennek a fényforrásnak a tükörképe ez az S vesző. Ugyanakkor erre a tükörre nézve pedig a tükörképe S2 vesző. És innentől kezdve mondhatjuk azt, hogy a fény úgy fog tovább terjedni erről a tükörről, meg erről a tükörről, mint hogyha az S veszőből indulna, meg az S2 veszőből. Innen, meg innen. És innentől kezdve van két forrásunk, ami különböző távolságban van, pont ugyanolyan, mint a kétréses kísérlet, meg kell nézni a különböző utakat, és ha a különbség pont a hullámhoz egész számú többszöröse, akkor erősítés lesz, vagy gyengítés. Ez itt a ernyőn egy interferencia képet fog mutatni. Ezt éppen egyébként most hétfőn mutattuk be az itteni optika előadásra járó másodéves hallgatóknak ezt a kísérletet. Most más sokat szeretnék még mondani. Például nézzük meg azt a elrendezést, amikor itt van a levegő, és itt van valami más anyag, mondjuk üveg, vagy valami film, vékony film. Tehát ennek a vastagsága véges. Bejön a fénysugár, akkor egy része az visszaverődik. Ezt hívom most egyes sugárnak.
Van egy olyan sugár, ami megtörik, pont úgy, ahogy a Snellius törvényben tanultuk, tehát akkor ide megy. Itt ezen meg visszaverődik, mint egy tükörről, és ide jön, itt megint a Snellius törvény szerint kimegy. Pont párhuzamos lesz az egyessel, és akkor már csak az ernyőn azt kell megnézni, hogy mennyi az útkülönbség. Azt lehet látni, hogy körülbelül annyi az útkülönbség, mint hogyha ebből a pontból egy merőlegest ide vetítenek, és ez a pici szakasz. Ez az, ami plusz úthoz. És emiatt a két fénysugár egymással interferál, és erősítések vagy gyengítések lesznek, attól függ, hogy milyen szögben nézzük. És itt van például egy olajfolt a vízen, és ilyen szép kör alakú foltokat lehet látni, ilyen bizonyára már láttuk mindenki, pláne akkor, amikor az autója elromlik, és az olaj folyik, és akkor nézi az aszfalton, hogy milyen szép kerek interferencia köröket lehet látni, vagy ne adj Isten, ilyeneket is lehet látni. Lehet, hogy akkor éppen nem fog örülni neki, de minden esetre a kép az szép. És hoztam még egy másikat, itt ez egy CD, ez, és hát most ezt így bemutatom, itt egy CD, és nem tudom, hogy látják-e a tisztelt hallgatók, hogyan csináljam, elég sok interferencia, erősítések vannak, lehet látni, hogy nagyon távol, azt hiszem mindenki látja, ugye? Így. Jó. Tehát a lényeg az, hogy vannak olyan pontok, ahol erősítések lesznek. Itt azért vannak olyan távol ezek az erősítések, ezek a csúcsok, mert itt a barázdák nagyon sűrűn vannak. Nagyon-nagyon sűrűn, és a fény hullámosszának nagyságrendjében, és ezért ilyen nagy távolságokban is lehet látni a diffrakciós képet. Mellesleg ezt úgy is hívják, hogy diffrakciós kép, de ez most nem annyira lényeges, hogy hogyan hívunk. A lényeg az, hogy ez az interferencia a környéke. Miért színes ez a kép? Ki tudja? Mert a bejövő fény is színes, magyarul fehér, ami mindenféle hullámhoz tartalmaz, és egy bizonyos hullámhozra ebbe az irányba van erősítés, egy másik fényhullámhozra, ez egy másik színű, mondjuk piros, arra meg egy másik irányba lesz erősítés, és a végén így kialakulnak ilyen színes gyűrűk. Jó? Tehát ez azon múlik, hogy fehér fénnyel végezzük. Ugye az előbbi CD-s kísérletnél mindenki zöld volt, viszont mindegyik csúcspont zöld volt, mert egy fénysugár volt. Egy színű fénysugár volt. Na most azt gondolná az ember, hogy ez az interferencia, ez csak egy játék, meg olyan szép, de ennek van gyakorlati alkalmazása, például az űrsikló, rá felszereltek ide egy ilyen rudat, ide, és innen ki, ebből az űrsiklóból innen egy radarhullámot engednek ki, ami elérkezik a Földre, és a Földről az mindenfele visszaverődik, és egy része visszaverődik ide közvetlenül, egy másik része pedig ide, és itt érzékeli. És gyakorlatilag megint két útkülönbség van, és az itt lévő, meg az itt lévő jelet összeolvasztják, és ebből lesz egy interferencia kép. És ez alapján ki lehet számolni ezekből az úttávolságokból, hogy honnan jött a fénysugár, a radarsugár. És ezzel gyakorlatilag még egy kis számítógépes technológiával, meg programmal, gyakorlatilag ennek a Föld felszínnek a domborzatát lehet kimérni, kimutatni. És például itt van a New Orleans-i táj, hát ugye látjuk ilyen szép delta, vagy szóval egy csomó ilyen kis szigetecskék, és ezt egy űrsiklóval végezték el. Ugyanúgy például az Etnának a hegycsúcsát is így mérték föl. A színezés az nem lényeges ebben az ábrában. De ezt használják egyébként még ilyen rádióteleszkópokra is. Ide le van rakva egy csomó ilyen teleszkóp, mindegyik veszi a távoli csillagról a radarsugarakat, és ezeket beviszik ebbe a masinába, ezeket összegzik, ezeket a jeleket, ebből interferencia lesz, és ezekből próbálnak következtetni a csillagok helyzetére, hogy hol van. Tehát ennek az interferenciának vannak komoly gyakorlati alkalmazásai.
Na és akkor most eljött az a nagy kérdés, hogy mi a fény. És az előbb már mondtam, hogy azt biztos tudjuk, hogy ha nincs fény. Jó? De hát azért most jó lenne tudni, hogy mi is az a fény. Hát ezt az egyetemen szoktuk tanítani, legalább fél évig, akkor sem biztos, hogy mindannyian tudjuk a végére, de hát minden esetre ennyi. A fény az nem más, mint az elektromágneses tér hulláma. Azaz, az a kérdés, hogy mi az, hogy elektromágneses tér? Ugye? Mi írja le az elektromágneses teret? Ki tudja? Tessék? Megnyomhatom a gombot, és megjön a válasz. Hát akkor megnyomom, mert látom, nagyon egyértelmű a válasz. Maxwell egyenletek. Hát azok, akik már tanultak elektromosságtant, azok bizonyára ezzel a dologgal már találkoztak. Négy Maxwell egyenlet van, ami az elektromos, meg a mágneses teret írja le, és ezekből lehet levezetni az elektromágneses teret, az elektromágneses tér hullámát. És ebből fejlődött ki a hullámoptika. Jó? Tehát gyakorlatilag a Maxwell egyenletekből annak egy szerves része, egy fejezete a Maxwell egyenletek tudományának, vagy ennek a területnek egy szerves része, ez a hullámoptika. A hullámoptikának a konkrét megvalósulásai pedig, amit már mondtam, az az interferencia. Most ennek van egy közelítése, ha az anyag, amiben terjed a fény, abban a fénynek az amplitúdója, a hullám amplitúdója viszonylag lassan változik, akkor el lehet jutni bizonyos számolásokkal, megint csak elég komoly matematikával, addig, hogy kijön az, hogy a fény egyenes vonalban terjed, azaz kijön a geometria optika. Tehát ez egy közelítés. Hoppá! Ez egy közelítés, a hullámoptikából közelítéssel juthatunk el a geometria optikáig. Ezek után egy másik területre bolyonganék, ez pedig a következő. A mechanika és a geometria optika közötti analógia. Hát, hogyha van egy töltés, és valamilyen elektromos mezőben átengedjük, vagy átmegy, akkor ugye elhajlik, mindenféle a pályája megváltozik, és a végén itt egy detektorral meg tudjuk nézni, hogy az a töltés hova fog kerülni. És ennek az analógiája az, hogy van egy fényforrás, itt van egy optikai rendszer, mondjuk egy lencse, és akkor a fényforrásból jövő fénysugarak szépen elgörbülnek, és a detektorba, amit itt most optikába ernyőnek hívunk, ott meg fölfogjuk. Hát ebből a kettőből már látszik, ugye, hogy ez analóg. Ugye? Na most ennek az ennél sokkal mélyebb ez az analógia. Ehhez egy kicsit várni kellett a fizikusoknak, amíg Hamilton skót fizikus kidolgozta a mechanika Hamilton formalizmusát. Ez egy komoly matematikai formalizmus, de ennek alapján egyértelművé válik a matematikai hasonlóság a geometria optika és a mechanika között. Tehát a két dolog matematikai szempontból is úgymond ekvivalens, azonos, csak a betűk és a elnevezések mások, de gyakorlatilag a két dolog analóg. Tehát akkor eddig azt tudtuk, hogy van a hullámoptika, aminek a közelítéseből megkapjuk a geometria optikát. Azt is láttuk most az előző fólián, hogy a geometria optika analóg a mechanikával. Most akkor logikusan fölmerül a kérdés, hogy vajon ennek a hullámoptikának nincs-e valami analógiája? Hát kérdés, hogy van-e vagy nincs. Hát kérdőjel. Hát akkor nevezzük ezt, ha van, nevezzük hullámoptikának. Vagy hullámmechanikának, jó? Mert ugye az úgy logikus. Hát kiderül, hogy ez valóban így van, és olyannyira, hogy azóta most már ezt úgy is hívjuk, hogy kvantummechanika. Ez a kvantummechanika. És akkor most már csak egy hiányzik ebből a nyílrendszerből, vajon a kvantummechanikából megérthetjük-e a klasszikus mechanikát? Egy kicsit gyors voltam, bocsánat. Tehát rossz gombot nyomtam.
Valóban ez is egy komoly matematikai bűvészkedés eredménye, hogy a kvantummechanikából le lehet vezetni a klasszikus mechanika törvényeit. És így egy gyönyörű szép háló alakult ki, mindenki mindenkivel analóg vagy közelítés van köztük. No? Na most persze, tehát azt mondtam, hogy a hullámoptika és a kvantummechanika között van egy analógia. Azért ez nem ilyen egyszerű dolog. És hát ide írtam egy szót, hogy rögös út. Tehát tényleg rögös út vezetett odáig, míg ezt a tényt felismerték a fizikusok, és ennek az első kezdő lökését Max Planck adta meg, aki a fekete test sugárzást vizsgálta 1900-ban, és megállapította, hogy az energia, a fekete testből kijövő sugárzás energiája, az valahogy H-szor nő, ahol a H az egy szám, ezt úgy is hívjuk, hogy Planck állandó, jó kicsi szám, és az dimenzió a joule szekundum, és a nő az pedig a fény frekvenciája, hogy milyen színű fényről beszélünk. És ez az energia, ez kvantál. Tehát ilyen egységekbe tud csak energia kimenni a fekete testsugárzásból. Ez volt az első tény. Az, hogy az energia kvantált, azért az elég megdöbbentő, nem? Mi az, hogy adagokban vannak az energia adagokban van. Planck, mondom, 1900-at írunk, és Németországban minden évben volt egy ilyen akadémiai közgyűlés, ahol a tudósok elmondták az az évi eredményeiket. És hát Max Planck is tartott egy előadást, pont a fekete test sugárzásról, és ez volt 1900 karácsony előestéjén, pár nappal karácsony előtt, és hát ugye ez fölborította az egész eddigi elképzelést, amit a mechanikáról, illetve a fizikáról tudtunk, mert eddig mindig azt hittük, hogy az energia az folytonos, és erre jön egy fickó, aki azt mondja, hogy nem, ez nem így van, hanem kvantált. De ha ezt feltételezem, akkor viszont jól meg tudom magyarázni a fekete test sugárzást. Ő nagyon pontosan megmagyarázta. Tehát valaminek kell lenni. És hát gyakorlatilag ez a tény, ez az eredmény, ez úgy, ahogy van, úgy szétrombolta az egész fizikát, a klasszikus fizikát, minden, amit eddig gondoltunk, az innentől kezdve hamis, vagy hát nem volt helyes, és egy új világ kezdődött, ez volt a kvantummechanika első megnyilvánulása. Aztán ez a rögös úton tovább haladva, De Broglie volt az, aki azt mondta, hogy a részecske, ami halad, mondjuk egy M-tömegű részecske, V sebességgel halad, akkor annak az impulzusa M-szer V, és minden ilyen részecskéhez hozzá lehet rendelni egy hullámot. Aminek még meg is tudom mondani, hogy mennyi a hullám hossza. Pontosan ezzel a képlettel. H osztva M-szer V. Bocsánat, itt. A H az jó kicsi, tehát ha megnézzük, akkor ez viszonylag kis szám lesz, ez a lambda, de minden részecskéhez hozzá lehet rendelni egy hullámhoz. Egy hullámot, aminek a hullámhossza az H per M-szer V. Ez hívják De Broglie hullámnak. Aztán ment tovább a dolog, és Schrödinger volt az, aki ezek után fölállította a kvantummechanikának az alapegyenletét, amit ma úgy hívunk, hogy Schrödinger egyenlet. A Schrödinger egyenlet az egy egyenlet. Egy elég bonyolult matematikai egyenlet, nem szeretnék belemenni a részletekbe, minden esetre a részecske, ez hozzárendelt hullám, ezt nevezzük most elegánsan pszínek, ez szeretjük a görög betűket, úgyhogy pszínek hívjuk most, és ez a hullám azt mondja meg, hogy egy adott helyen, adott időpillanatban mennyi az értéke. Mondjuk egy rögzített pillanatban az X függvényében egy ilyen hullámot látok, ennek a hullámhossza pontosan az, amit az előbb már mondtam, ez a De Broglie hullámhoz. Jó, és honnan jön ez a psi? Hát van egy egyenlet, ezt hívjuk Schrödinger egyenletnek, aminek a megoldásából jön ki ez a hullámfüggvény. És miért jó ez, hogyha ez megvan? Azért, mert ha én ismerem ennek a hullámfüggvénynek az alakját, akkor csak négyzetre kell emelni,
vagy hogyha komplex számról beszélünk, akkor abszolút érték négyzet, de ebben most nem menjünk bele, négyzetre emeljük, és az azt fogja megmondani, hogy az adott helyen és adott időpillanatban mi a részecske megtalálási valószínűsége. Ez azért egy elég meredek állítás volt most, mert valószínűségeket mondtam. Tehát itt nem lehet azt mondani, hogy a részecske itt van, ekkor is ennyi, itt van, hanem csak azt, hogy valószínű, hogy ott van. És annak a valószínűsége mondjuk 0,8. Erre mondta Einstein, hogy Isten nem kockajátékos, úgyhogy ő nem annyira bízott a kvantummechanikába, mert ugye a kvantummechanika szerint a részecskének csak a megtalálási valószínűségét lehet megmondani ezzel az eljárással, és ez neki nem nagyon tetszett. Erre mondta ő, hogy hát Isten nem kockajátékos, de hát úgy tűnik, hogy igen, mert minden esetre ez az igazság, és ez működik, ez idáig. De ebből most nem menjünk bele. Már minden, hogy Isten mit csinál, jó? Most a kérdés a következő. Akkor, ha már ennyit megtanultunk a kvantummechanikáról, akkor nézzük meg, hogy működik. Tehát a kvantummechanika akcióban, vagy nem. Hát én vettem egy ilyen klasszikus példát, gondolom ezt az autót mindenki ismeri, ugye? És azt a kérdezem, hogy vajon a Trabant interferál-e? Hát az előbb elmondtuk, hogy tehát van két rés, itt van, meg itt, és jön a Trabant teljes gőzzel, a maga 100 km per órájával, és látjátok, itt van, és megnéztem a tömegem mondjuk 1000 kiló, de akkor már jó nehéz, és ide érkezik, akkor itt átmegy, meg itt is átmegy, és a végén majd itt interferál. Az a kérdés, hogy ezt miért nem látjuk, mert eddig még nem vettük észre, ugye? Hát a magyarázat nagyon egyszerű, ugye arról van szó, hogy ki kell számolni ezt a Döbrői hullámhozt. Hát ha valaki ezt így kiszámolja, ezekkel az adatokkal, akkor az fog kijönni, hogy 10 a mínusz 38-on a hullámhoz, méterben. Hát ez elég kicsi, mennyire kicsi? Hát annyira kicsi, hogy az atommag átmérője az kb. 10 a mínusz 15-én. Tehát onnantól még 14 nagyságrenddel kisebb, tehát ez írtózatosan kicsi, ez a 19, bocsánat, nem tudok számolni. A lényeg az, hogy most ezen ne vitatkozunk, tény, hogy nagyon kicsi, ugye? Ebben megállapodhatunk, olyannyira, hogy az atommag átmérőjénél is jóval kisebb, és mint már korábban említettem, interferenciát akkor fogunk látni, hogy a hullámhoz összemérhető a rések távolságával. Hát itt két józan rés van, az körülbelül mondjuk 1 méter távolságra vannak, de mindenképpen méteres nagyságrendben. Az egyáltalán nem mérhető össze a hullámhoz, a Trabanthoz hozzárendelt hullámfüggvény hullámhosszához. Jóval kisebb a hullámhossza, ezért nem fogunk látni interferenciát. Gyakorlatilag arról van szó, hogy olyan sűrűn indulnak el itt a hullámok, hogy egyszerűen nem lehet kimondani azt, hogy egy bizonyos távolságban hogy a hullámhoznak fél egész vagy egész számú többszörösét veszi. Tehát egyszerűen itt gyakorlatilag elmosódik itt messzi az ernyőn a hullámfüggvény. A két interferáló hullámfüggvény. Tehát nincs interferencia, és a klasszikus világunkban valóban nem látunk kvantumos viselkedést. No? Ez azért megnyugtató, mert azért azt szeretnénk ettől a Schrödinger egyenlettől, meg a kvantummechanikától elvárni, hogy legalább a klasszikus fizika kijöjjön. Mert akkor minek tanuljuk, nem? Tehát akkor mindjárt tanuljunk kvantummechanikát, de azért ez nem így van. A klasszikus fizikával nincs baj. Azok az állítások, amit Newton még lefektetett korábban, a Newton törvényeke, azok teljesen rendben vannak a klasszikus fizika keretein belül, és ennek az oka, a lényeges oka az, hogy ez a H betű, ez a Planck állandó nagyon-nagyon kicsi, 10 a mínusz 34.
Jó? Már nem merek állításokat annélkül, hogy ne ellenőrizzem. Tehát 10 millió, tehát roppant kicsi a klasszikus részecskékhez hozzárendelt hullám hossza. Tehát ott nem figyeltünk meg interferenciát. Trabant nem fog interferálni. Na akkor az a kérdés, hogy van, mégis lehet-e ilyen? És hát Zeilinger, osztrák fizikus, 1999-ben végzett egy szenzációs kísérletet, tehát ez most a napjaink, most már a napjainkról beszélek, már a kvantummechanikát értjük a fizikában, és először végzett egy nagyon zseniális kísérletet, hadd mondjam el ezt itt röviden most. Vannak az úgynevezett fullerének, ezeket úgy kell elképzelni, hogy szén 60. 60 darab szén atom itt ezekben a rácspontokban csücsül, pont úgy, mint a focilabdánál a hatszögek és az ötszögeket szoktuk látni, ugye a focilabdán. Pontosan úgy meg lehet valósítani, van olyan anyag, ezt hívják fullerének, amik így alakulnak ki. Tehát minden sarokban ül egy szén, pontosan 60 darab ilyen, ezt hívják fullerének vagy buckyballnak, és először Harold Krotto, Curl és Smalley fedezték föl, tehát kísérletileg ők mutatták be, 85-ben, és 96-ban kémiai Nobel-díjat kaptak ezért mellesleg. Most ezt egy ilyen KH-ból gyártják, ezeket a fullerének, és akkor azt kell elképzelni, hogy innen jönnek ki a fullerének. Ha meggondoljuk, ez a 60 darab szén, ennek a tömege már elég nagy. Persze nem akkora, mint a trabanté, de azért nagy. 12-es az atomtömeg ugye a szénnek, tehát ki lehet számolni az atomtömeget, bizonyára a tanáraitok ezzel szórakoztatnak is benneteket. A minden esetre elvégezték ezt a kétéses kísérletet, azt csinálták, hogy itt átengedték egyrésen, és utána itt egy másik rács van, itt egy rács van, azon is átengedték, és a végén itt ilyen ügyes detektorokkal, ebben most nem mennék be a részletekbe, detektálták, hogy hol van erősítés, illetve gyengítés. És itt van a mérés, ráccsal, meg rács nélkül. Tehát ezt elvesszük, vagy ott van. Ha nincs ott, akkor gyakorlatilag csak középen, itt középen a pozíció, az azt jelenti, hogy ehhez a tengelyhez mért távolság innen. Látjuk, hogy itt van középen egy csúcs, hát persze, mert középen átzúg a fullerén, de ha van rács, akkor megjelennek ilyen oldalsó csúcsok. Ez az interferencia következménye. Kiszámolták a kísérletben ennek a hullámhosszát, 2,5 pikométer volt, és a rács távolságok itt ilyen nagyjából 100 nanométer, minden esetre ebből ki lehet számolni, hogy milyen interferenciát kapunk, ha ezekkel a hullámokkal számolunk. És az jön ki, hogy a mérési eredmények gyönyörűen ülnek a hullámoptika számolásból kapott eredményekkel. Ez egy szenzációs eredmény, mert gyakorlatilag, ha nem is trabanttal, de fullerénnel megvalósították a Young-féle kétéses kísérletet 1999-ben. Hát ugye egy pár száz évet kellett várni a Younghoz képest, de azért ez egy szenzációs eredmény. Magyarul az a fogalom, hogy a fullerénhez hozzárendelünk egy hullámot, az működik. Na most az a kérdés, hogy milyen kvantummechanikának, milyen más megnyilvánulásai vannak, és ehhez elővettem egy másik területet, ezt úgy hívják, hogy alagút effektus. Az alagút effektus az a következő. Képzeljük el, itt van a trabant, vagy itt vagyunk mi, és itt van egy jó nagy fal. Át tudunk menni rajta? Nem. Hát a filmben igen, ugye? De itt úgy azért ez még most nem megy nekünk. Az a kérdés, hogy akkor mi lesz, hogyha itt egy elektron van. Tehát itt egy elektron lecseréljük. Annak a tömege jóval kisebb, a hozzárendelt hullámhossz már jóval nagyobb lesz, mint a kis emberkénknek a hullámhossza. És hát az történik, hogy itt bejön egy hullám, az elektronnak a hulláma, valahogy átevickél ezen az akadályon, és kisebb amplitúdóval itt megérkezik a túloldalon.
Erről részletesen beszélt Dávid Gyula tavaly előtt, nem, 2009-ben, a Quantum Kémek az Alagútban, ahol ezt a problémát részletesen tárgyalta. Akit érdekel a dolog, az tessék, nézze meg a honlapon ezt az előadást, és le lehet tölteni az előadást, meg a videófelvételt, és akkor meg lehet tanulni, hogy mi is ez. De a lényeg az a következő, hogy bejött egy elektron, és átcsordogál, egy része átcsordogál, a másik része visszaverődik. Tehát egy alagút effektussal ezen a potenciál gáton, ezt úgy hívják, hogy potenciál gát, ezen a falon át tud csorogni az elektron. Vajon ezt látjuk-e, vagy nem? Van-e ennek fontos megvalósítása? Hát most egy egészen más dolgot mondok. Régen a nagymamám, még emlékszem, ő neki volt ilyen vasallója, tehát hogy régen ezzel a ilyen fajta vasallókkal vasaltak. Ugye bele kell tenni a parazsat, melegítés, akkor jó, nehéz volt, és lehetett vasalni. Ma már nem így vasalunk, hanem így. És miért tudunk vasalni? Hát az alagút effektus miatt. Hogyan? Bármilyen furcsa, mindenki az alagút effektust használja, amikor vasal. Ugye bedugjuk a villásdugót a konnektorba, és hát ez, amikor összeér a két dolog, a dugónak a, ez a két fémrésze, meg itt lévő fémrész, ezek érintkeznek egymással, de nem tökéletesen. Ráadásul az mindegyik egy picit azért nem tiszta, oxidálódik, stb. Tehát mindenképpen itt a két réteg között egy ilyen potenciál gát alakul ki. És azon valahogy át kell küzdeni az elektronnak magát. Mert ugye jön az elektron innen ki, és valahogy át kell mennie ide, a dugóba. És ezt a potenciál gáton, ezt az átküzdést, az elektron, hogy átküzdjön a potenciál falon, ezt pontosan az alagút effektussal lehet megtenni. Tehát az elektron tudja, hogy alagút effektussal át lehet menni. Ha ez nem így lenne, akkor most nem tudnánk vasalni. Na jó. Ennél komolyabb van-e? Hát van, és megint egy modern dolgot mondanék, mert azt gondolom, ennek a sorozatnak az egyik fontos célja az, hogy a fizika mai világ, a mai eredményeket is bemutassuk. Úgyhogy én itt most készültem egy olyannal, ami az alagút effektusnak egy Nobel-díjas alkalmazása volt 1986-ban, és ezt úgy hívják, hogy pásztázó alagút mikroszkóp. Az elrendezés az a következő. Itt van egy minta, a minta fölött egy hegyes tű érintkezik. Itt lehet látni kinagyítva, itt a minta, és fölötte itt a tű, és ahogy közeledünk, az elektron klasszikusan nem tudna átmenni innen ide, vagy fordítva, hiszen itt van egy rés. De kvantumosan, az alagút effektus miatt át tud csordogálni egy része az elektronoknak, ide, és innentől kezdve ezt az áramot ide bevisszük egy ilyen számlálóba, meg mindenféle erősítőket, meg egyebeket alkalmazunk, és a végén meg tudjuk mérni, hogy ezen az adott helyen, itt a tű fölött mekkora áram folyik át. Hát ez az elrendezés a valóságban azért nem ilyen egyszerű. Itt lehet látni, hogy egy elég bonyolult szerkentyű, le kell hűteni, és így tovább, szóval nagyon bonyolult. Nem véletlenül nem sikerült korábban ezt kimutatni. Minden esetben Binning és Rohrer 81-ben mutatták ezt ki, és ezzel gyakorlatilag azt lehet megnézni, föl lehet mérni a felületét ennek a mintának, hogy milyen göcsörtös. Úgy, hogy a tűt egy pontba leteszem, ott megnézem, mekkora áram van, utána arrébb viszem. Megint megnézem, mennyi az áram, és így tovább. És az áram, ami átfolyik, az azon múlik, hogy milyen távol van a tű a mintához képest. Ha ez egy domborzatos minta, akkor van olyan pont, ahol közelebb kerül a tű a mintához valahol, meg egy picit távolabb. Ezzel az áram is változik, és ezt az áramot átkonvertáljuk mintázatra, és innen meg tudjuk állapítani ennek a mintának a felületét. A felbontás
az nanométer töltése, tehát atomi, egyedi atomokat lehet vele, meg molekulákat megvizsgálni a felületen. És hogy ez tényleg így van, itt van egy ábra, itt rézatomokat, vasatomokat tettek le össze-vissza, és utána nagyon érdekes módon ezt az atomot, ami itt van, mondjuk egy pontot itt kiveszek, ide viszik a pásztázó alagút mikroszkóp tűjét, és megfelelő potenciált alkalmazva föl tudják úgymond csippenteni ezt az atomot, vonzó erőt tudnak itt kifejteni, és utána ezt a tűt arrébb víve át tudják cipelni ezt az atomot. Így szépen, ügyesen, egyesével, elég izzadságos munkával, ezt szokták a doktoranduszok csinálni, szépen kirakják, és egy ilyen kört csináltak az atomokból. Itt, képzeljétek, itt van a vasatom. És hát például megcsinálták ezt az ábrát. Ezek igazi, ez nem legó, hanem ez a valóság, ez a mai fizikának az egyik legmodernebb eredménye, hogy atomokból kirakták az IBM szót, itt pedig a japánok, ez a szó azt jelenti, hogy atom. Jó? Ha valaki nem tudna japánul. Jó? És itt 35 szenonatomot tettek egy nikkel felületére. 2,17 Kelvin hőmérsékletre ütötték le, és az IBM Zürichi kutató laboratóriumába végezték ezt a kísérletet 1990-ben. Ma már ennél sokkal többet is tudnak, de ez volt az első szenzációs kísérlet. Ezért érdemes ilyen kutató laboratóriumokba dolgozni, mert akkor ilyen szenzációs kísérleteket lehet végezni. Na most a 2,7 Kelvin az valami miatt fontos. Hát igen, ez a héliumnak a mikor válik szuperfolyékonyá hélium, ez pontosan ezen a 2,17 Kelvinen történik, és erről is volt egy atomcsill előadás, tavaly, nem, most, márciusban, Sasvári László tartotta, ugyancsak le lehet tölteni az anyagot, a kvantum folyadékok csodáiról tartott előadást. De itt most ebben nem menjünk bele. Na most, hogyha már tudunk csinálni ilyen atomokat, így szépen körbe tudjuk rendezni, itt most rézlapon van 48 darab vasatom, amit egy kör mentén raktak ki, az előbb elmondott módszerrel. Nem könnyű, de megcsinálták. Ennek a sugara, ennek a körnek 7,18 nanométer volt. És ezek után, amikor ezt megcsinálták, a következőt csinálták. A tűt vitték körbe ezen a belső tartományon. Itt a réznek az elektronjai vannak, ez egy rézlap. És a réznek az elektronjai be vannak zárva ebbe a gyűrűbe, ebbe a karikába. Ezt úgy hívják, hogy karám. Úgy is hívják, hogy kvantum karám. Tehát egy karámba van bezárva az elektron, ami a réz elektronjai. És pontosan ugyanúgy, mint hogyha a vízbe dobott kő, ha ezt egy karámba tennénk, akkor pont ilyen hullámok alakulnak ki, ilyen körhullámok. És ezt hogy lehet kimutatni? Úgy, hogy a tűt ide viszem valamelyik pontba, és megmérem a tűn átfolyó áramot. És nagyon érdekes módon meg lehet mutatni, hogy ennek a tűn átfolyó áramnak az értéke arányos az itt lévő elektron hullámfüggvényének a négyzetével. Tehát gyakorlatilag a tűn átfolyó áram segítségével föl tudom térképezni pontról pontra az elektron hullámfüggvényét, a pszit. Tehát ilyen szép kör alakú, és ez jött ki, ilyen kör alakú. Itt középen van egy nagy csúcs, és szépen körbe a hullámfüggvény az olyan alakú, pont olyan, mint amilyen, amikor a... Majd erről beszélek, inkább most nem mondom tovább. Lényeg az, hogy ilyen körhullámok alakulnak ki. Na most persze fölmerül a kérdés, ezt egyébként, ez is egy kísérlet volt, 1993-ban az elektronok bezárása a kvantum karámban. A korál szó az két errel karámot jelent, egy errel meg a korál. Az a szép természeti
egység. Csak úgy mondom, angolul ez megtévesztő tud lenni. A lényeg az, hogy ezt megcsinálták. Vajon tudunk-e másikat? Hát tudtak csinálni, ez például egy stadion. Ugye? Ez olyan, mint egy stadion. És ennek itt van egy fókuszpontja, meg itt is van egy fókuszpontja. És szépen apránként kimérték minden egyes pontban a hullámfüggvény, és egy ilyen képet kaptak, hogy az elektron, ami be van zárva ebbe a stadionba, az így hullámzik a stadionon belül. Ezt a kísérletet 95-ben végezték, és a hullámok bezárása egy fém felületén, ez a címe körülbelül. Erről is tartottam egy előadást, de valami ilyesmi is volt. Minden esetre a Kömalba írtam erről egy cikket, és azt is le lehet azt hiszem tölteni az Atomchill honlapjáról, mellesleg. Szerzői jogok, na mindegy. A következő, hogy szeretném, most egy nagyon más dolgot mondok, a lyukasdob hangjai, a lyukasdobtól a grafénig. Hát volt egy diákom, aki másodéves volt, vagy elsőévesként jött ide hozzánk az egyetemre, és Hagymás Imrének hívják, és hát ővel elkezdtem dolgozni, és azt találtam ki, hogy tanulmányozzuk a dob hangját. Tessék? Valami? Nem? Jó, oké. Szóval a dob, tehát az, amivel dobolunk, ugye ez egy membrán. Megütjük, akkor szép hangot kapunk. És ez a membrán rezgéseket végez. Ezeket a rezgéseket mindenféle alakja lesz, körülbelül olyan alakokat kell elképzelni, mint itt. Itt. És ezek után azt kérdeztem, hát ezt mindenki tudta, tehát ez egy elég jól ismert téma volt, és ekkor azt találtam ki, hogy hát akkor vizsgáljuk azt, hogyha mi van akkor, hogyha a lyuknak, a dobnak a közepére fúrunk egy lyukat. Egy kis lyuk. És ezek után az a kérdés, hogy most hogy változik meg a dobnak a különböző saját frekvenciái. És erről egy dolgozatot írt Hagymás Imre. Itt van a dobó, itt van egy módus, egy rezgési módus, amit ő kirajzolt, számítógéppel számolta, és egy tudományos diákköri dolgozatot készített belőle 2007-ben. És hát meg is nyerte, szóval nagyon ügyes volt. És akkor folytattuk tovább a számolást, vagy az együttműködést, a kutatást, és akkor már ugye ő is megtanulta a kvantummechanikát. Eddig nem tudta. Megtanulta a kvantummechanikát, és na, még mielőtt megtanulta volna, először még ennek a lyukas dobnak ilyen bonyolult egyenleteket kellett neki számolni. Ezekben most nem mennék bele, csak illusztrálni szeretném, hogy itt komolyabb számolásokat végzett, de ezzel, ezekkel a számolásokkal például ilyen ábrákat lehetett csinálni. Hogy hogy rezeg a dob, a lyukas dob. Itt lehet látni, itt van a lyuk. És ezek után megtanulta a kvantummechanikát itt az egyetemen, és úgymond combosodott tudásban, és írtunk egy másik cikket, ami a grafén, André Billiard, ez egy új órát jelentene, hogy erről én beszéljek. Egyetlen dologra szeretném felhívni a figyelmet, az az, hogy itt lévő egyenlet nagyon hasonló ahhoz, ami itt van. Hát néhány betű nem ugyanaz, de strukturálisan, matematikai szempontból lényegében ugyanarról a kérdéskörről van szó. Ez az, amit én korábban mondtam, hogy analógia a hullám, a rezgések, hullámok és a kvantummechanika között. Itt, amit itt vizsgáltunk, az egy kvantummechanikai számolás volt, és ezt egyébként egy neves, rangos folyóiratban, a Physical Review B-ben közöltük is, az ő részvételével, és hát itt mindenféle számolásokat mutattunk be. Ezzel csak azt akartam elmondani, két dolgot szerettem volna jelezni. Az egyik az, hogy az, amit megtanulunk mechanikában, meg hullámoptikában, vagy hullámtanban,
azt át lehet közvetlenül vinni a kvantummechanikai alkalmazásra. És pont abban a problémában voltam, hogy ez az elsőves diák még nem tudhatja a kvantummechanikát. Milyen feladatot adjak neki, ami nem kvantummechanikai feladat? Hát gondoltam, adjuk neki a lyukas dobot. Mert azt megtanulja, onnantól kezdve már pikpak fogja tudni majd a kvantummechanikai alkalmazást. És valóban így történt, és két év múlva, 2009-ben már egy cikket írtunk vele. És ez azért volt, mert megtanulta az analógiát, megértette az analógiát a két rendszer között. Ez az egyik, amit én ezt a dolgot idehoztam. A másik pedig az, hogy valóban egy fiatal, harmadéves diák már olyan kutatási eredménybe tud bekapcsolódni itt az egyetemen, ami a nemzetközi kutatásnak az élvonalába tartozik. Tehát érdemes tanulni. És akkor már csak egy kérdés van. Részkeske vagyok, vagy hullám? Hát erről van egy indulónk, amit a Dávid Gyuszi komponált korábban, a fizikus indulót, és abban van egy ilyen gondolat, hogy részecske vagyok, vagy hullám, aki ide jön, az fogja, ezt is meg fogja tanulni. Előbb, mint a kvantummechanikát, de akkor már legalább tudja azt is, hogy mi is ez a kérdéskör, tehát hogy részecske vagyok, vagy hullám, ez ténylegesen egy jogos kérdés. Erről tehát fontos gondolkodni. És záró, ez az utolsó fóliám. Van egy zseniális könyv, az a címe, hogy Igaz varázslat. Károlyházi Frigyes írta, sajnos közelmúltban távozott. A hazai fizikának az egyik legmeghatározóbb alakja volt ő. Olyan könyvet írt a kvantummechanikáról, amit nem lehet úgy elolvasni, mint egy regényt. Ötször át kell olvasni ugyanazt a mondatot, hogy megértsük. Ugyanakkor alig van benne képlet, pont annyi, mint amennyit én itt mutattam. És annak a végén van egy nagyon érdekes mondat, az, hogy a kvantummechanikáról szólni 100 oldalon olyan feladat, mint egy induló vonat ablakából szerelmet vallani. Tehát valóban a kvantummechanikáról én most csak egy ízelítőt tudtam adni, egy analógiát a hullámoptika és a kvantummechanika között, de nyilvánvalóan ennél sokkal több van ebben, és ezt egy fél évig tanuljuk itt az egyetemen. És hát van még egy nagyon fontos gondolat, amit Richard Feynman-tól származik, aki azt írta, hogy I think I can safely say that nobody understands quantum mechanics. Durván azt jelenti, hogy azt hiszem, ezt bátran mondhatjuk, hogy a kvantummechanikát senki sem érti. És hát valóban így van, a kvantummechanikát fél évig tanuljuk, és utána nem értjük még mindig, hogy de miért így van? Csak annyit tudunk mondani a kvantummechanikáról a jelenlegi tudásunk szerint, hogy amit fölírtak, Schrödinger egyenletet és így tovább még egy csomó más egyenletet, az működik. Tehát az visszaadja a kísérletekben tapasztalt eredményeket, és ez alapján tudunk jóslatokat is tenni, de hogy miért így van, azt még máig se tudjuk. Ahogyan nem tudjuk azt se, hogy miért van gravitáció, és még sok egyéb, hát ezt azt gondolom, hogy majd az itt lévő fiatal hallgatók majd esetleg meg tudják válaszolni a jövőben. Köszönöm az előadást, a figyelmet!